Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét is sok-sok szeretettel. Anubis vagyok, köszi, hogy itt vagytok, köszi, hogy nézitek a tartalmakat, köszi, hogy bekövettek, köszi, hogy feliratkoztok rám, támogattok, mindenkinek minden helyen szépen köszönök, és akkor megnézzük most a Star Trek Infinity-t, ami most már jó 3 hete megjelent, és a héten, pontosabban múlt héten, mert ezt a videót valószínűleg kedden fogjátok látni, szóval múlt héten jött a Gep.Monster jóvoltából hozzá honositás, így már magyarul lehet játszani, és amikor megjelent a játék, ugye mondtam nektek, hogy jelenleg nem kívánok vele játszani, mert ez is eléggé komplikált játék, mint a Crusader Kings 3, szóval tényleg mindent érteni kell. Szóval most megnézzük magát a játékot is, és azt is, hogy milyen a honosítás. Szóval szerintem álljunk is bele. Science fiction rajongók, Star Trek rajongók, stratégiai imádók, szerintem egy kötelező darab. Szóval vágjunk bele, én azt mondom nektek. Nézzük meg a beállításokat. És képernyőszen igen, grafika magas. És kíváncsi vagyok még, hogy hiába ugye, ezt meg kell említsem most a videóba, ugye múlt héten megjelent az árk, legújabb része, az egynek a feljavított, kibővített változata, jöttel, ugye? És ahogy lenni szokott most az árknál, árkjátékoknál ugye eléggé, hogy mondjam, vannak vele gondok, bajok, főleg ugye az optimalizáció miatt, mivel még a 40-es CS kártyáknál is, hát még azokat is megizzatja valaki, a normális FPS-re akar játszani, meg olyan minőségben, és hát nálam is láttátok, hogy ilyen 20-30 FPS van, különben azért nem néz ki rosszul a játék, így a 30-as szériás kártyákkal sem, ugye nekem is van, viszont ugye, ahogy látjátok is itt, hát tartja a 140-144 FPS-t, amire be van állítva, ellentétben az árknál, hogy mondom, 20-30 FPS-ünk volt, ugye a legjobb beállításokkal is ilyen, hát ilyen 30-35. Szóval hát van egy kis különbség, és ugye már nem egy pár ING 5-tel készült mai játékkal játszottunk idén, ahol szinte tartott a normális az FPS, meg minden mást is. Szóval hát ez van, sajnos, de térjünk vissza ide, vágjunk is bele. Új játék. Van a Föderáció, a Klingon birodalom, Romulánok és Cardassiak. Most úgy nem jut eszembe, hogy azok kik is igazából, de előbb-utóbb biztos meg lesz, fiúk, lányok. Föderáció. Itt van Pikál kapitány. Elnézést. Ő nem tudom, hogy ki akar lenni. Hát, hogy fontos személy, mert ő van legelő. És itt van... gyerekek, hogy hívnak? Nem Spock. Hát most nem jut eszembe, elnézést. Úttör. Kolóniahajók építése 35%-a olcsóbb, telepek fejlődésében és 25%-a több. Kozmológus. Szóval minden nemzetnek van valamilyen pozitívuma és negatívuma is, mondjuk úgy. Miben jobb, miben kevésbé jobb. Igazságosság és kiválóság. Meg lehet szerezni magát a USS Enterprise-t is, és gondolom vele együtt az egész legénységet, Pikál kapitányt is, a feladatokat csináljuk. Jó.
Ők a vikingek, dicsőségben meghalni. Itt viszont az egész család, vagyis a családok uralkodnak a saját területeinken, ezt különben filmben is tudjuk, ugye? Jó, ez se tetszik, a föderáció, hogy láttátok, nem tud másokat megtámadni. Megvédheti magát. Hát, az annyira nem tetszik. Én hódítanék. A romulánok azokat csíptem. Mindig is. Csendes szolga. A telepek itt így gyorsan fejlődnek. Okay. Kádárszélyekre most nem igen jut eszembe semmi, megmondom nektek. Katonai technológia. Kemény tárgyaló. Hát ez biztos. Jó, de mindenképpen a tutorialt csináljuk meg. Nem tudom, hogy milyen hosszú a tutorial, pár percet játszottam vele. Indítsuk el. We have lost a true Federation hero. Nem, mennyien hangos. Red alert. The Klingon colony on Kitomer is under attack by a Romulan ambush. A Federation starship is already inbound to intercept the Romulan birds of prey and provide support to the besieged colonists. However, given the possibility of further attacks, we must perform an immediate review of our readiness protocols. Let us begin. Megtámadtak. In space, one's frame of reference is everything. Take a moment to familiarize yourself with the camera. Zoom in or out using the mouse wheel. Holding right-click and moving the mouse will rotate or tilt your field of view, while the WASD and arrow keys move the camera directionally. When ready, click on our construction ship to begin the readiness protocol. Szóval tudjuk... Jézus Krisztusom! Lehet távolítani, közelíteni, és V-a és D-vel tudunk mozogni. Ott a Mars. H-osztályú bolygó. Wow, Jézusom, mennyire el lehet menni egy bolygóval, meg minden. Az a hold, igaz? Luna? Tehát ez a... Ez lehetséges. This is the beating heart of Starfleet, a Federation starship. To move the ship, use the move button on the ship's action panel. Ships can also be moved with right-click. Generally, right-clicking on any object in the game will open a drop-down menu showing all available interactions with that object. For now, use the action panel to move our construction ship to a destination of your choice. Notice that our starship is not yet accelerating. Unpause the game, and your orders will be set into motion. Almost pauzéba vagyunk. Now, time is moving forward, and our starship is accelerating toward its destination. You have the ability to pause, unpause, or change the relative speed of time. Time is a mysterious thing. Even the most experienced Starfleet captains do not fully understand its complexity.
Because the possibility of prolonged conflict with the Romulans has been thrust upon us, we must optimize our logistics. Resources are required to construct new space stations and ships, settle new worlds, and keep all other aspects of the Federation running. Remember not to let our resources fall below the minimum threshold. Szóval itt látható, fiúk, lányok, hogy miből mennyink van. Energia, deutérium, ásványok, élelem, ötvözetek, egységek, befolyásunk, kutatás, dilítium, tetrionok, fogalmam sincs mi az, gravitonok, fogalmam sincs mi az, nanitok. A nanitokról már valamit tudunk, jó? Information is power, and the key to peacefully resolving interstellar conflicts. For this, we must rely on tooltips. To learn more about something in the HUD, hover over it and view its tooltip. For an example, view the tooltip of the highlighted icon to the left. We will need new structures to defend ourselves from the Romulans and minerals to build them. First, select our construction ship and choose Build Mining Station from the action panel. Then, find the highlighted object where a mining station can be built and select it to begin construction. If a highlighted object is not visible, try moving the camera. Jó, nem ugye gépi fordítás, szóval azért lehet látni, hogy vannak gondok benne, de az érthető, és azért elég közel lehet mindenhová vinni a dolgokat. Szóval elég el lehet közelíteni hajókat, egy kicsit pályázati állomást. Hoppá! Na várjátok. Hol voltunk? És most jobb vagy bal gomb? Itt se jött össze, pillanat. Our mining station will soon be under construction. We can build mining stations on many nearby astronomical bodies due to the high metallicity in this region of the galaxy. Keep in mind that if our construction ship is en route to its destination, we will be notified when our mining station is complete. És már oda építi is, ahogy látjátok. Jön a hajó? Ha jön. Birodalom stabilitás. Ez nem birodalom. Ó, és itt épül haló. Eléggé közel el lehet vinni, ahogy látjátok, és eléggé részletes, ezt tegyük hozzá. Csillagbázis építése, kutatási állomás építése. Ezt meg kell építeni, nem néz ki rosszul, egyelőre én már azt mondom. Ez itt mi a tököm itt? Galaktikus feszültség, 6%. Feszültség van? Our mining station is operational, and its minerals are being added to our monthly resources. Not every station will yield the same output, as natural resources are not uniformly distributed throughout our galaxy. Szóval több helyen lehet ugye ezeket építeni. Wow.
Attól most nézi meg a csillagkaput. Sok siker? Szóval ez nem is tudom, hogy az itt bejött esetleg? Na mindegy. Szóval mindenhol más nyersanyagot As the kapunk. Federation prepares to face the Romulan threat, proper management of our planets will be critical to ensure neither our prosperity nor the rights of our member species are harmed. Select the highlighted planet and open its planet summary screen. Remember to zoom out if you need a wider view. Buildings are where communities gather and work together to create things greater than the sum of their parts. A free slot must be available. Most sokat kell olvassunk, fiúkáim, mert Dunstom sincs, hogy olyan, de látjátok, mennyire komplikált már most a játék. Én már azt felejtettem, hogy ezeket vagy iszák az elég. Sok minden oda kell. Ó! And choose any building that suits the needs of the population, such as a replicator. Most nézem csak itt. Itt lehet gyorsítani az időt, lassítani az időt. És itt van az, hogy 2346-ot írunk, ahogy látjátok. Érdekesek a hangok. Replikátor. Fogolycellák. Katonai bázis, kovácsolja, kutatólabor, lakónegyed, replikátor itt van. És az mit ad? Munkahely, mesteres gyártása. Jó, van még a gyártása? Állásbázis gyártás, munkahelyek bázis. Ez a nagy molekuláris szintetizátor az energia anyag átalakítás évén szinte valamilyen tárgyat. Jó, Districts are areas of a planet zoned for specific uses, such as housing our pops, producing resources, or creating jobs. Intelligently zoning our districts can mean the difference between a successful world and one with deep systemic issues that will negatively impact our wider civilization, including our ability to defend ourselves from external threats. Go ahead and build a city district. Szóval ez mutatja azt, hogy mennyi a lakhatás. Ilyen 2. És tudjuk itt fejleszteni. Az a baj, hogy szeretem a nagyon stratégiai játékokat, de olvasni utálok. De egy ilyen komplikált játéknál szóval el kell mindent olvasni. Buildings need pops to use them. It doesn't make sense to pay upkeep costs on empty buildings, so a world should be home to a sufficient number of pops for its infrastructure. Unemployment will rise if pops are mismanaged, but can be reduced by creating enough jobs. Jó. És így látjátok, hogy készülnek a dolgok. Close the planet management window by clicking the X in the window's top right or with the escape key. Above all, readiness means having the best possible defenses for our own worlds. Starbases can be upgraded with shipyards and many other valuable structures. Starbases also give us ownership of the systems we have surveyed and formalize the status of those systems as part of our territory. Find the highlighted starbase and select it. Whatever course you decide, a strong response to the Romulan attack on Kittimer will require us to build ships. This starbase already has a shipyard. The specific modules a starbase has depends on its intended use. Open the Shipyard tab. Starfleet's charter dictates we maximize our knowledge about nearby star systems.
both to broaden our scientific understanding of local space and for our own defensive purposes. We cannot protect what we don't understand. Let's build a science ship to begin surveying. Tudományos hajót építünk. A new science ship has been ordered. Construction will commence soon. Remember, you can unpause the game using the time controls. Akkor vannak furcsa hangok, ha itt vagyunk közel. Másik ellen most épül. Hú, gyerekek! Azért a tutorial sem fog mindenre szó szerint kitérni. We need to assign a scientist to the bridge of our ship. Select our new science ship. Click on the empty leader portrait in the ship's action panel to assign a scientist. Nem is látom, hol az a hajó? To recruit a new scientist, click the recruit button. Kell hozzá Hover the cursor over the trait icons to view the details of each trait. Check if any could improve survey speed. If no traits match the task at hand, any scientist will do. Choose a scientist and select recruit to assign them to the ship. Ez az? Kor 42. Képzettség, fajok, tellány. Hát, ha én azért embert választok. Select our newly recruited scientist and assign them to the ship. Success! Our scientist has been assigned. Our science ship is now fully crewed and ready for its first mission. Okay. Now it's time to fire up our warp drive and go where no one has gone before. Click on Galaxy View to zoom out and see the entire galaxy. A végtelenbe, tovább. This is our galaxy, our home, and the home of most other intelligent species we have contacted, including those hostile to us. The intricacies of anything on the galactic scale can be daunting, to say the least. To make it more easily navigable, let's examine the quick access panel to the left. Milyen birodalom? Betazoid Holmes? Az? Fogalmam sincs közül, bocs. A mulánok föderáció terjeszkedik. Bajorán republik. Mi az, hogy Intel szint alacsony? The mission log will be our main center of operations throughout the game, and the first place where important information is updated. To open it, use the F1 key or click its icon on the quick access panel. The mission log stores all our present tasks, including active special projects and unresearched anomalies. It functions a bit like a ship's computer, but for our entire civilization. Make sure to check it frequently, and don't forget to complete missions marked tutorial for further training once this protocol is finished. Igen. Close the mission log. Finally, the outliner is the tool we use for quickly managing our colonies, fleets, and the various Starfleet agents we have sent across the galaxy on special assignments, such as governors and spies. Itt vannak a bolygóink. Nincs sok bolygónk ahhoz képest, hogy... Success. The Federation's security readiness has been upgraded.
Although the Romulan attack on Khitomer indicates troubling times ahead, we are prepared to meet their act of aggression and any other that could harm us or our allies with a united front. The only certainty in the universe is uncertainty. As new challenges arise, it is the Federation's duty to protect the rights and dignity of all. Federation News Bulletin. Ennyi a tutorial? Hát ez semmi nem volt. Oké, eltelt 20 perc, fiúk, lányok, de... Hát mi volt ez? Hol a csata, meg nem tudom én mi. Ezt sem tudom, hogy eszik-e vagy isszák. Van több játékos játék is a játékban. Létre lehet hozni saját játékot, másokkal lehet játszani elnézést. Ja, én lennék a romlánokkal, csak úgy. Kicsit belenézünk. Igen, ők testvérek igazából, ugye. Sokat kell olvasni, nem is igen beszélek, ahogy látjátok, mert én is olvasom. Jolan True, Star Emperor. A Romulan understands all things have their place and time, cruelty and kindness, laughter and sorrow, ruthlessness and mercy. Well, perhaps not mercy, especially for rulers who fail. Keep AI advice on. Én betartom. Tips are enabled. Tartom. Romulus. The planet summary screen shows us important details about a world and its people, including its districts, resource production, and consumption rates, current levels of stability, and planetary designation, if any have been set. Planets can be said to be automatically managed here as well. Jézus Krisztus. Döntések, ezek a bolygók. Hát a tutorial alapján, amit láthattatok, hát sok mindent nem mondott a játék. Minimális dolgot kaptunk. Energia, távol 900, 50 000 havi nyeresség, 86, készül. Aha, épületet mennyit használnak el? Készül 256, 170-et használunk. Energiakörzet, fenntartás. Aha. Minden termel valamit. Döntésekre jobb távol. Puh, az kellene ugye nekünk mindenképp nyersanyag. Hiányzik. Igen, annyiban mindenből
amennyi az elején van, látjátok, 900 és havi 86 kész, és mindennél ugyanúgy van. Jó. Nekünk kéne, fiúk, lányok, ez mi az Istennyira? Bányászati állomás. Mining stations harvest minerals and strategic resources from the depths of asteroids, planetoids, and Közel other kurva jól orbiting néznek bodies. ki a dolgok. Colonies do not need mining stations to access these precious ores, as they already have the necessary infrastructure at surface level. Mining stations must be built inside of our civilization's borders. Építenék még ilyet. Mi az Istennyira? Állj már meg. Every starbase we construct gives us the right to rule over a new star system. We can also claim starbases built by others. Jó, hajógyár. Katonai hajógyár, az hol van? Na ez az. Nincs építési hajón még? 100 üzé hiányzik. 8-at kapunk csak, és az mi ad? 5 vezetek. Munkahelyek. Bázis ki. Havi 8 készül, csak nem mondanám soknak. Polgárhajók. This is our construction ship, which is used for building orbital stations. Ez Once a építési star hajó. system has been fully Jól néz ki, hol. Notifications are small round icons that appear at the top of the screen to give updates on current events. Open notifications with left click to make important decisions or to view the actions of other civilizations in the galaxy. Right click notifications to dismiss them. Agressziókkal leszünk más civilizációkkal. Hámulánok vagyunk, hát milyenek legyünk. Várjátok. Ja, itt van, elnézést. Építés. Építs bányászállomást. De azt oda tudunk építeni, ahol ugye izé van. Ő mondja, én elhiszem. Hosszan készül ez az. Oda építsünk egyet. Katonai flotta. Are the main space combat forces of the Romulan Star Empire. Whether composed of few ships or many, the Leaders menu is where we can hire, dismiss, or assign governors, scientists, admirals, generals, and spies in need of work. Spies are not immediately available upon game start due to extenuating political circumstances in the galaxy. If they are still unavailable at the time of this message, they will return shortly. Nincs elég forrás. Oké.
Készül, ahogy látjátok. Kapjuk ugye fel a különböző dolgokat. Közel viszonylag jól néz ki, fiúk, lányok. És közben bányászállomás, ásványok, akkor ennek... Construction successful. Ennek meg kell növekednie, nem? Vagy várjátok, itt mit termelünk? 4... Ilyet. 76-tól feljebb kell menjen, gondolom, havi bevétel, nem tudom én. Kutatási állomás. Katonai flotta. Nem látok olyat, hogy kutatási állomás. Megfigyelő oszlop építése. És ez hova lehet építeni például? Egyen nem akarok ilyet építeni. This is our science ship. These vessels are on the cutting edge of Romulan technology, each outfitted for the purposes of rapidly surveying stars. Jó, köszi. Hol vagy? Itt a rémusz. Ó. Gondolom a mi világunkban itt minden fel van mérve. Galaxis Our történet. galaxy is a puzzle. Just Ezt már láttuk, elnézést. Romulus rendszer. Az mit jelent pontosan? Akkor itt is fel van minden mérve? Már felmérve, már felmérve, már felmérve, már felmérve. Aha, itt is fel van minden mérve. Ott legalábbis. Már felmérve, már felmérve, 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 minden föl van mérve, tök jó. Itt legalábbis. Szerintem viszont még nincs felmérve. Nem felmérve. Ja, minden felmérhetünk, haló. Jézusom, valakinek a kutyája minden megesz valakit. Isten, halljátok, akkor bocs. Ezt a bolygót mindjárt már felmérve. Ja, mindent felmértünk? Én belépni kívántam oda. Várjátok. Ó, így lehet elküldeni oda egy hajót. Jó, de ne, menj vissza. Bazd meg. Na mindegy, akkor elmész oda. Felmérés. Akkor ez még nincs felmérve, nem? Most... itt szkenneli, látjátok? a new tradition to unravel our deeper mysteries. Na jó. Fölmérsz a rendszert, ahogy látjátok. Jó, érdekes. This is our governorship. Its speciality,
is that it can be sent on missions to help our colonies achieve specific economic or military goals. Governors can also be sent to complete unique special projects that are of personal importance to them. Hú, ezek! És hol van? Közel iszonyú részletes a játék. Senki nem mondhatja, hogy nem ide. Technologies are where we will dedicate the majority of our research. There are few limits to what our scientists can discover. It is recommended to keep each research slot filled with a scientist whose traits best suit them for their field of study. Once research has been assigned, a priority can be set which will place that technology at the forefront of our efforts. Plazmak élve. Csillagbázis, társadalmi kutatás. Új hajók kellenék, nem? Jó, hát tanulgassatok. 29 hónap alatt lesz meg, mondjuk úgy. Ott dolgozgat. Mindenképp szerintem a Romulus kéne ugye fővárosi bolygót feljösgetni. Ja, most elköltöttem jó sok mindent, ahogy láttok. Construction permitted. Szinte nem nulláztam magamat. Itt épülnek a dolgok. Ja, de megmondom, nagyon fogalma sincs, hogy mit csinálunk, de valamit csinálunk. Planetáris jellemző, az hol az Istenben van. Ja, hát egyen nincs hacukán, mondjuk úgy. Át tudjuk nevezni. Goa'uldiai birodalom. Flotta. De jó. Szinten lépett egy vezető.
This is the mission log, our main center of operations, where important briefings are stored. Okay, We have surveyed a new astronomical region. Hát haza kéne küldjük a picsába. Hogy mész haza? Hát nem így, várjatok. Jó. Építési hajó. Ebben a körbe tudunk építgetni? Szép. Menj oda a építési hajó. Csillagbázist építsünk ide. Terraformáljuk eme világot. Kolonizálóhajót én még nem láttam különben. Ugye mert ugye ez is kell nekünk, hogy világokat tudjunk kolonizálni. Jézusom, kék az ember szeme. Ja, odaépíti. Aha. Jó. Lakhatatlan, aha. Jó, ez is lakhatatlan. Az a fővárosunk. Sem tudjuk még terraformálni. Arra vagy kíváncsi, hogy működik a terraformáció. Construction successful. Mi történt? Ó, és hozzánk csatolt ezt a területet, látjátok? Tudományos hajó. Ó, itt vannak... Ó, Jézusom! Szóval így lehet növelni a területet. Nem csak ekkora map, csak az jelenleg az ismert világ. Ez a sok kis fény, ez mind ismeretlen rendszer, amit tudunk így... Jézus Krisztusom! Ez szép, az meg. Itt úgy látom, hogy sehol nem tudok építeni bányászállást, de itt tudjuk elfoglalni a rendszert. Mondjuk úgy. Egy bolygót se tudom itt terraformálni. De mindegy, meghódítottuk. Az is kell, nem? Ó, ez nagyon lávatokikus. Tudom megmondani. Mi? Gyarmatosítani. Na, ezt lehet attól a kettőt.
kolóniahajót kell építenünk. 2000 élelem kell, 150 fém, meg egy olyan, mit tudom én, az hol mutatja. Szerintem 4000 kaján volt, szóval szerintem vett le. Ugye te elkezdődött akkor a kolonizáció. Érdekes. Látjátok, hogy ezért mondtam nektek, hogy ehhez kell egy vagy perfekt nyelvismeret, vagy hát honosítás. Nagyon sokat kell olvasni. Vagy ezt most nem olvastam el. Menjünk oda. The Traditions screen is where we can view our civilization's tradition trees. A tradition tree must be adopted in order to access its traditions. Adopting individual traditions costs unity, which is produced by buildings and jobs, or earned by completing certain events. A significant amount of unity is required to unlock both tradition trees and the traditions they contain. So it is wise to stockpile as much of this valuable resource as possible. Okay. Tradition past. Tradition past. És ezeket ki lehet kutatni? Research finalized. Úgy látom. Fel tudjuk oldani, de az is ugye kell elég sok minden, ahogy látjátok. És ezeket ki tudjuk tanulni. The government screen shows our current ruler, values, and any modifiers that may be affecting the day-to-day functioning of our civilization. Our demographics data can also be viewed in the tab below.
Hát komplikált haló. Ó, ezért másik rendszert nem mértük fel, mi? Aha. Nincs teljesen felmérve, szóval így nem tudok izét telepíteni. Megfigyelő. Az jó. Akkor menjünk át ide. Anomaly detected. The mission tree shows the branching paths of our civilization's possible past and future histories. Each node describes a specific consequence of the events that fundamentally changed or will change the character of our star empire. Proceed wisely. Time is a labyrinth of infinite corridors. Tetszik a game, fiúk, lányok, de ahogy látjátok... Komplikált. Most mit beszélünk, hölgy? Ó, itt látszik, hogy... Ó, fejlesztjük a raptort. Hódítjuk meg, gyarmatosítjuk. Ó. Itt van valami... kolonizátor bolygó. Tetszik, föderáció. Megsemmisítjük a föderációt. Nincs így a... nincs idő. Ezt a két rendszert is jó lenne elfoglalni, mondjuk úgy. De látjátok, ez az egész basszus felfedezhető, minden kis egy rendszer, amit... Mennyi időt lehet ezzel a játékkal eltölteni, basszus kulcs? Minden esetre a főbolygónkat kolonizáljuk először, megfejlesszük. Olalmusz. Minden oké, mindenkivel esetleg. Polgári van, még nyitott építés, viszont replikátor, oda megy a replikátor, aha. Ó, 11 több lesz. Pazar világra annyira nem minden, hogy szükség van. Construction permitted. Ja, ezt is készítsünk. Jaj, megállt az idő. Mikor állt meg az idő?
El akarom foglalni ezt a rendszert. Tessék gyorsabban szkennelni. New discovery to investigate. Pillanat. We have surveyed a new astronomical region. Miért fel a rendszert? Gyarmatosítunk. Construction successful. Mission log updated. Construction successful. Látjátok? Meghódítottuk. Ó, van kémhajó is, eddig én nem is láttam, hogy van. Van itt olyan gyarmatosítani, ezt is lehet. Ó, nem is egy világot. Jézusom. Mert igazából még csak úgy nyomogatom a gombokat, ahogy látjátok, mert annyi minden van, hogy ezbe bele kell jönni, basszus. Most eszik-e vagy isszák a dolgokat. Az milyen semleges flotta. Mit képzel a föderáció? Ott mi történt? Research finalized. We have established communications with another civilization. At least, these signals appear to be sentient in origin. To formally engage in first contact procedures, we must assign an envoy. A universal translator may be required.
Envoys are our actors abroad. They can be assigned to make first contact with other civilizations or to engage in diplomacy with those we have already established communications with. Kik vannak itt? Construction successful. Meg akarom támadni a meg lehet a csillagflottál fiúk, lányok. Föderáció nem támadja meg klingonokat. A new colony has acceded to the Romulan Star Empire. Nem tudom megtámadni őket? Hirdessünk háborút? We have low intel about this civilization. We can increase our intelligence gathering abilities by sending our spy ship to perform missions on their colonies and star bases. Jézus köztusom, fiúk, lányok, még nincsenek itt.
Nukner. It is in our best interest to clearly state our intentions when declaring war on a lesser species. Such a formal statement is called a war goal. Whether the information given to the public is true or false, engaging in full-scale hostilities without this gesture does not reflect the conduct of a professional military, let alone the best one in the galaxy. To declare a war goal, select it from the menu. Meg lehet hívni másokat háborúba. Nukner. But that doesn't mean we play fair. Föderációval visszautasítjuk. Ha-ha! Nukner. Akkor tudod, mit jelent? Underway against an enemy station. Szóval, hogy meg fogtok semmisülni. Tracking enemy targets. Ne ilyen gyorsan. Mission log updated. Jó, most sok minden lehet kiközlő. Kiloszállomás. The enemy is striking at a Romulan starbase. Ez már mindjárt meg sem is igaz? Hult fontos, nem An tudom. unsurprising victory. És akkor azt mondjuk, hogy enyém lett az a bázis, vagy is. Látok. The enemy laid waste to our starbase's defenses. An unsurprising victory. Szerintem elfoglaltuk azt a területet. De meg szerintem elfoglalták a miénket. Aha. Sorties underway against an enemy station. Ezt hamar visszafoglaljuk. An unsurprising victory. Na, ez is a miénk. Jó, fiúkányok, maga a harc sem néz ki rosszul. Álljatok egy picit, hogy...
És ha én most mondjuk úgy békét akarok kötni, legyen béke a galaxisban. This is where we can visualize how close we are to annihilating our enemy. The outcomes of each engagement can be viewed here, as well as a general metric of each side's war exhaustion. The latter tells us how close we are to forcing the other side to accept our terms, or vice versa. Once war exhaustion reaches 100% for either side, the victors can enforce a status quo agreement upon those they have pushed to the brink of extinction. Aha, szóval itt lehet békét meg hasonlókat kötni, de attól függ, hogy ugye hogy állunk. Jó, látjátok, hogy mennyi potencia van a játékban. Ezt nem akarom menteni, kép is a főmenübe. Iszonyú komplikált. Még csak a felszínét kapargatjuk, fiúk, lányok, szó szerint kapargattuk. A tutorial szintén semmit nem mondott. Iszonyú sok lehetőség van benne. Egész jó grafikája van a közelről, nézzük a dolgokat. Szóval ez lenne a Stratégia Infinity, én biztos fogok vele hosszabban játszani, de ez hát nem egy olyan játék, ami így túlzottan izgalmas, mondjuk úgy. Ez rengeteg időt kell az eltölteni, hogy fejlődgessünk, világokat hódítsunk, fejlesztünk, pont. Egy nagyon picit belenéztünk. Szóval tetszett nektek a videó, nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek meg, kövessetek be, és van már lehetőségetek feliratkozni rám, ez is támogatva engem, illetve a mi kis közösségünket. Szóval további szép napot! Anubis voltam, hamarosan találkozunk, addig is, sziasztok!